están ingresando en este complejo están cordialmente invitados a activarse al ritmo de zumba. Vamos a ver si nos acercamos un poco más. Vamos, Claro que sí. vamos, acérquense por favor. Las personas que están ahí atrás, venga, acérquense. Ajá. Y si quieres un tatu, me lo puedo enseñar. Si quieres un tatu, me lo puedo enseñar. Porque eso se ve bien sexy, bailando el traje. Porque eso se ve bien sexy, bailando el traje. ¿Y cómo dice? ¡Con fuerza! ¡Oh! Amiga, por Dios, pero qué fuerza. ¿Qué es eso? Eso. Hát ez a Kahungát. Szép nagy darab. 1950-ben épült. Elmondták nekünk, németek, olaszok és hondurasziak építették. Igen, tetemes mennyiségű áramot termel. Ellátja részben Szulát és Tegucigalpát is. A Kahungátnak a völgy felüli része csodálatosan jól néz ki. Kicsit fel van duzzasztva. Ott van alattunk, hát ennyire. Ott meg engedik ki a vizet, ami gyakorlatilag hajtja a turbinákat. Hát szép nagy dolog. És jól néz ki. A gát másik oldala, duzzasztott oldal, az pedig itt látható majd. Mindjárt. Hát itt annyira nincsen nagy mélység, hiszen fel van duzzasztva a tó, és itt van mögöttünk ez a hatalmas vízrendszer, és tényleg szépen néz ki, meg jó, nekem tetszik. És a gáton felülről elnézünk, akkor ilyen túlfolyók vannak, ami hogyha túlságosan magas a vízállás, akkor átengedi a folyó. Hát szép nagy betonépülmény. Hát ez egy barlang, itt gondolom az építkezés időszakában használták. Feltételezhetően a víznek a leengedéséhez, vagy a jó ég tudja. Hát ide már nem lehet bemenni, de azért felvettem. És akkor indulás vissza a gáton. Még egyszer egy látkép, ami csodás. Nos, hát ez San Pedro Sula főtere. Mindjárt megnézzük a templomot. És az esőben próbálunk áruházat keresni.
San Pedro del Sulában. Ismét kellemesen elhagyadott részeken, de egyébként ez viszonylag barátságos. Nem tűnik különösebben veszélyesnek, úgyhogy a legnagyobb ellenségünk a légkondi lesz az áruházban szerintem. Egyszer pontosan ezt Niki mondta, de teljesen igaza volt benne. Megjöttünk, ez a Pulpanzák vízesés, és egy viszonylag méretes darab, mint látható, és elég a helyszín. Felül lehet fürödni. Fölötte, a fölötte lévő része? Jaj. De az nekem nem volt szimpatikus. Hát ilyen kacsaúsztató jellegű. Most megyek a vízesés aljához, Niki már egy picit előrébb van, majd mindjárt odaérem. Hát sajnos arra a részre csak fizetett túrával lehet menni. Hogy az nekünk egy kicsit kimarad. Hát ez a vízesés teljes egészében. És egy kicsit más szögből. És azt tudjuk, hogy 43 méter magas, tehát viszonylag méretes darab. Ez azt jelenti, hogy jelentősen, mint egy 10 méterrel magasabb, mint az otthoni 10 emeletes, az 11 szintes lakótelepi házak. Úgyhogy szép nagy vízesés. Fölötti rész. Elvileg itt lehet fürdőzni. És itt fürdőznek is jó sokan. Igen, itt úgy néz ki, hogy utcai ruhában történő fürdőzés a divat. Felveszem azokat a hegyeket ott a háttérben. Gyönyörűek. Úszás közben hegyeket felmenni elég morbid dolog. Visz minket a víz. Jó, egy kicsit. Na megnézzük, mi van a víz alatt. Cuidado, no, cuidado,
Poder billete, peladito, el culo. Poder quitate, culo.